és már is itt van első vendégünk, Kálmán Szilvia kozmetikus. Kezdjük, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok minden kedves korai nézőnek! Hát reméljük, hogy sokan választottak bennünket, és hogy sokan felébredtek. Hamarosan érdekes dolgokról fogunk beszélgetni, de még mielőtt ezt megtennénk, itt van az első hó, november 25-én, én speciál nagyon örülök neki, és a népi hagyományok szerint, ugye, hogyha megmosdatják a lányokat, akkor szépek lesznek. Ettől függetlenül a hónak van valamilyen jelentősége, hogy az archoz ér, tehát segít valamiben nekünk, még mielőtt a csúcstechnikákról beszélgetnénk? Hát igen, a kozmetikai iparban a melegnek, a hőnek nagy hatása van, a melegnek, illetve a hidegnek. Tehát a bőr edzésébe, bőrtónusának az emelésébe nagyon sokat segít a hideg. Tehát valószínű, hogy ez a népi hagyomány is innen következett, hogy a melegről ugye kimentek, a melegbe kitágultak a pólusok, ugye a vérerek a vér áramlása által, és amikor kiment, akkor viszont összehúzódtak a pólusok, és egy ilyen friss, üde, rugalmasabb, feszesebb bőrképet adott, főleg reggel korán. Úgyhogy ajánlom minden kedves nézőnek, hogy próbálja ki ma reggel. Hát én nem szeretném elijeszteni a lány munkatársainkat, de szerintem lesz ma fürdetés. Ez így élik, így szokás, úgyhogy az csak azért, hogy szépek legyenek, igen, tudjuk, és hogy a pólusok rendesen működjenek. Jó, a népi hagyomány után pedig csúcs technológiával a szépségért, mert hogy manapság a villanófényes technológia hódít, akár itt Nyíregyházan, akár Magyarországon. Mi ennek a lényege? Milyen technikáról beszélünk most? A villanófényes technológia, ez egy IPL-nek nevezett technológia, ahol tulajdonképpen nem a lézerfényt, hanem a lézerfénynek egy másik spektrumát használják ki. Nagyon jó hatással van a bőrre, és most ez a legújabb technológia, mivel nem okoz különböző sérüléseket a bőrön, tehát akár utána közvetlenül dolgozhat, illetve aktívan részt vehet a kedves vendég. De bocsánat, miért? Van olyan, ami sérüléseket okoz a bőrön? Igen, például a lézeres kezeléseknél súlyos, tehát maradandó nyomok vannak? Hát bőrpír keletkezhet, ami akár napokig ott lehet, és ugye az akár jegelni kell, vagy krémmel csökkenteni kell ezt a gyulladást. Itt viszont semmiféle külső sérülés nem látható. Egy enyhe bőrpír, de az estére már lemegy, tehát aktívan részt vehet akár azonnal a vendég a munkába, tehát folytathatja a mindennapjait. Milyen látványos dolgok ellen jó az a villanófényes technológia? Látványos dolgok? Hát igen, mondjuk, hogy milyen problémákra jó? Igen. Hát ilyen, mint például a tehát végleges szőrtelenítést lehet vele végezni, májfoltok, hajszál erek eltüntetésére nagyon jó hatással van, illetve a fiataloknál, tinédzsereknél az aknés bőr kezelésébe a fénynek olyan spektruma van, illetve a gép úgy állítható be, hogy itt is sikeres eredményeket lehet elérni. Milyen az aknésbőr? Az aknésbőr az a erősen gyulladt, pattanásos, tehát tinédzserkorban kell hegesedéssel végződő bőr, ahol ugyanúgy a hegeket is lehet halványítani. Én azt olvasom az információk között, hogy a ránc feltöltése is alkalmas. Igen. A nők örülnek? Hát igen, ez a legfőbb vágyuk, hogy a kort mindig tudják úgymond csökkenteni, és ezért jó hatással van a ráncok eltüntetésébe, a mélységének a halványításában, mert ugye amikor már nagyon mély ráncokról van szó, akkor ott halványításról tudunk beszélni. Fiatalabbaknál viszont a ránc megelőzésében van fontos szerepe, tehát az első kis kialakult kezdetleges felületi ráncokat azt ugyan el lehet tüntetni. De az néha olyan szexi. Hát ezt nem tudom, ezt a férfiaktól kell megkérdezni. Azért mondtam. Jó, rendben. Gondolom, a nagy kortól, tehát 18 éves kortól lehet vagy ajánlani, ha előtte valaki szeretné, mert hogy fiatalokról beszélünk, szülői engedély? Bár nem tudom, hogy mennyire bonyolult ez. Igen, akkor mindenképpen szülői engedély szükséges hozzá, illetve hogyha bármiféle probléma felmerül, akkor mindenképpen orvosi engedély szükséges hozzá, hogy a beavatkozás elvégezhető-e. Na most beszéljünk, tüntessünk el néhány ráncot.
Ez mondjuk sok mindentől függ, hogy mennyire mély, és a többi, és a többi, de ha mondjuk egy nagykorú hölgy azt mondja, hogy ő szeretné eltüntetni, az mondjuk hány órás kezelés vesz igénybe? Körülbelül. Hát ez pillanatok alatt megvan, ugye tehát felmérjük a bőrnek az állapotát, végzünk egy bőrtesztet, és a bőrteszt után, tehát hogyha nem okoz semmiféle allergiát, semmiféle melléktünet nem jelentkezik, akkor elvégezzük a kezelést, ami körülbelül egy arc esetében egy olyan 20 perc, fél órát vesz igénybe. És ezt hányszor kell megismételni, hogy eredményes legyen mondjuk a dolog? Hát ez minden esetben a vendégtől függ, a vendég bőrének az állapotától, korától, tehát ez nagyon-nagyon sok mindentől függ. Természetes, hogy egy 25 éves fiatal hölgynek 2-3 kezelésre van esetleg szükség ahhoz, hogy eltűnjön, amíg lehet, hogy egy 40 éves hölgynek, ahol már mélyebbek a ráncok, ott azért egy 5-6 kezelés is szükséges. De garantált a végeredmény? Tehát tudja, hogy el fog tűnni, vagy nem fog annyira látszani? Tehát nagyon szépen, abban az esetben mélyebbek, akkor nagyon szépen halványodik, kisimul a ránc, ha pedig csak egy ilyen kis felületi, mimikai, kezdetleges ráncról van szó, az viszont teljesen eltűnik. És a szőrtelenítés az ténylegesen végleges, igaz? Igen. Ahhoz hány kezelés kell mondjuk? Hát a végleges, azt úgy fogalmaznám, hogy egy olyan 6-8 évre végleges. Ha közben bármiféle hormonális változás áll be, tehát ilyen, hogy terhesség, ugye ott azért a hormonrendszer nagy mértékben megváltoztatja a szervezetnek a belső működését, és akkor kialakulhatnak újabb szőrszálak, keletkezhetnek, akkor újra kell lőni, és új kezeléseket kell felvenni ahhoz, hogy ugye az is megszűnjön, ami akkor a bőr változással bekövetkezett. De amit meglőttünk, az 6-8 évre garantált, esetleg 2 évente egy fenntartó egy kezelést úgy szoktunk javasolni, hogy egyet, ha felvesz a vendég, akkor az nagyon jó. Ismerik ezt a technikát a nyíregyháziak, a megyebeliek, akár országos szinten? Hogy tapasztalja, szeretik? Szerintem most már egyre jobban elterjedtebb. Én nem gondolom, hogy a legkezdetlegesebb lenne itt Nyíregyházán, mert szerintem vannak korábbi gépek is, ahogy így figyeltem, tehát már vannak a városban. Én, amivel dolgozom, ez a legújabb technológia, és persze vannak kozmetikus kollégák, akik a régebbi gépekkel dolgoznak, tehát az is ugyanolyan jó eredményes kezeléseket ér el, mint ugye a legújabb technológia. Úgyhogy úgy gondolom, hogy most már ismerik, tehát egyre elterjedtebb. Hát aki szeretné, vagy aki úgy gondolja, nyugodtan ki lehet próbálni. Fájdalom van? Hát a fájdalom küszöbig állítjuk, mert ugye programozható a gép, és ugye mindenkinél egyedi a fájdalom küszöb, és a bőrterületenként is egyedi lehet. Tehát van, akinek alacsonyabb spektrummal kell dolgozni, van, akinek magasabbal. Épp ezért van a próbateszt, hogy ezt bemérjük, hogy mi az, amit bír, és mi az, amit sem. Tehát egy kis szúnyogcsípésszerű érzést érez a kedves vendég, és akkor... Na jó, ha az másodpercenként 1000, az akkor ugye elég húzós, de alapvetően szúnyogcsípés szerintem ki lehet bírni. Igen, szerintem is. Tehát így a vendégek nem szoktak panaszkodni, hogy nagy problémát okoznak. Néhány másodpercünk van, 7 óra lesz tényleg néhány másodperc múlva. Nekem hol javasolná ezt a kezelést? Nagyon ráncos? Hát nem gondolnám, hogy nagyon ráncos. Hát a homloknál látok mimikai ráncokat. Ez a gondolkodástól van. A gondolkodástól, igen. És a szem körül látok, az is szintén mimikai, valószínű, hogy vezetés nappal szemben. Meg sok minden. Pedig tavaly voltam 18 éves. Ó, hát gratulálok, akkor Köszönjük, ahhoz képest nagyon... Köszönjük, hogy itt volt. Én is köszönöm szépen.